ahogy mondani szokták, a hirtelen jött ötletek a legjobbak, és ez az ötlet, hogy ebből a játékból tartalmat csinálok a játék megjelenésének napján, azaz 2024. október 17-én jutott eszembe. Üdvözlet mindenkinek, egy rég elfelejtett rovatot, a vasárnapi ráadást szeretném újjáéleszteni a Citadellumnak a bemutatásával. Szokott általában vasárnap is tartalom lenni, de azok streamek. Viszont most arra gondoltam, hogy akkor legyen egy rendes játék bemutatás, mégpedig egy olyan játék, amellyel én is csak most ismerkedek, de ez egyébként nem teljesen igaz, mert a Citadellum nevezetű játék, amelyben a feladat az lenne, hogy római várost építsünk, már egy kicsit ismerős lehet azoknak, akik régebben kezdték a gémelést, mint például én is. Ha ránézünk erre a nyitóképre, akkor bizony eszünkbe juthat a Caesar 3, amely 1998-as játék, és ugyanúgy római várost kellett fölépíteni, valamint azok az előzetes információk, amik már kikerültek a játékról, hogy tudnélik harcolnunk kell, kereskednünk kell, illetve az istenek kegyét is valahogyan meg kell szereznünk, az is mind-mind arra utal, hogy ez a játék bizony nagyon hasonló lehet a Caesar 3-hoz. De hogy mennyiben hasonló, és hogy hogyan sikerült, tartsatok velem, már is mutatom, ez a vasárnapi ráadás, jön a főcím, és utána kezdünk. Kezdjünk akkor egy új játékot, ahol nem olyan jelentős az ellenfélnek a jelenléte. Mondjuk ez az Aimed Arms, ez jónak tűnik nekem. Az lenne a feladat, hogy 7-es presztízs nagyságot érjünk el a városban, küldjünk 3000 gabonát Rómának, 2 darab felfedezőt hozzunk létre, illetve 4 várost fedezzünk föl. Ez eléggé izgalmasan hangzik, és 7 darab kereskedő útvonalunk is van. Kirenáika tartományban fogjuk kezdeni. A város nevét ezt nem mondja meg, de elvileg, ha térképen megkeresné az ember, akkor itt a földközi tengeren, Egyiptomtól nyugatra, a mai Líbia területének észak-nyugati részén vagyunk. Körülbelül Bengázi és Tokra városok környékén. És én most olyan bátor leszek, hogy mindenféle tutorial nélkül próbálok ennek nekivágni. Egy jó sivatagos terepet kaptunk itt rögtön az elején, akkor a fórum lesz a városnak a központja, amit valahova le kéne rakni. Dobjuk le mondjuk ide. Jöhetnek az utak is. És akkor elég sokfajta épület található itt. Először akkor házat kéne nekünk építeni, mondjuk úgy egy 2 első körben, és az Engineer's Post az már tuti, hogy ismerős lehet, akár a Caesar 3-ból, vagy akár a későbbi játékokból, például Fáraó. Ez rögtön el is kezdett leégni? Na de nagyon jó. Fire Station. Akkor azért azt se ártana lerakni. Építek akkor még egy házat, aztán majd mindjárt meglátjuk, hogy fog ez működni. Nincsen víz. A kutat az gyorsan megoldjuk, az elég alapvető dolog. Most már itt elfoglalja a helyét mindjárt a mérnök úr is. És akkor eznek itt a problémája, hogy nem elég nagy az akciórádiusza a víznek, na most már jó lesz. Most akkor már el lehet oltani ezt a hirtelen kigyulladt épületet. Elég sietős ez. Hú! Ez elég babán néz ki. Teljes plebejus ház. Nem is a szegény házak közül való, hogy így mondjam.
Na jó, építkezzünk tovább. Egyébként lehet majd ilyen aqueductokat is. Nyilván, hogy a hosszú távú megoldás majd azt fogja jelenteni a víz problémákra. De ez nagyon jó volt. Először csak kiment megnézni, hogy tényleg tüzet fogott-e a ház. Aztán majd most fogja érdemben eloltani. Na hát azt már oldhatod. Akkor építünk helyette egy másikat. Eléggé gyorsan elkezdett lángra kapni az épület. Na nem baj. Talán akkor legrosszabban már túl vagyunk. Jó, nézzük meg mi kell. 5 darab ember van munkanélkül, őket majd be kell állítani valahova, illetve biztos, hogy kell nekik majd étel is. Gabonamezőt látok itt. És ezt csak ide tudjuk rakni. Mondjuk így ide. Az utat azért nem ártana megépíteni. Most ezzel csak egy probléma van, hogy messze lesz neki a tűzoltóság is, és főként a mérnök is. Valószínűleg, hogy ennek is fog kelleni. Az eredeti Cézár 3-ban is így volt, hogy össze-vissza mászkáltak mindenfelé, de akkor úgy tűnik, hogy most ezt lehatárolták, és akkor van neki egy ilyen jellegű része. És természetesen még jöhet ide egy kút is. Neked nem kell víz? Neki nem kell víz, úgy tűnik, hogy gabonát így is tud termelni. Na, a következő az egy magtár lesz. Méghozzá itt, mondjuk itt. Mert ez externáliaként mutatkozik meg a plebeius házaknak, vagyis ez azt fogja jelenteni, hogy nem fognak szeretni a közelébe lakni. Mondjuk én se szeretnék. Hova lehet majd vízimalmot építeni? Szerintem az itt. Ez jó messze. Lehet jobb lett volna kicsit közelebb építkezni a folyóhoz, most már mindegy. És akkor, hogyha ezt berakodják, akkor ebből tudunk mi majd valamilyen kaját csinálni. Rengetegféle épület van. A piac az biztos, hogy kelleni fog. Azt le is rakom ide, úttal körbe is veszem. És nézzük, mik közül lehet választani. Tojás, tej, gabona, szőlő, répa, dinnye, különféle zöldségek, hagyma, káposzta és bútor, kenyér, ruha, halfilé, pork steak, hát ez a disznó steak lenne, illetve bor. Gondolom, hogy itt nekik egyelőre a gabona az bőven elég lesz, akkor ez egy tiszta sor, mert akkor nem kell további feldolgozó üzemet építeni. Ide ezek eljönnek, viszont ha jól látom, akkor ugyan a kettőnek a hatósugara az, hát de végülis fedi egymást, csak ezt nem fedi. Ennek a hatósugara a magtárét, de az igazából mindegy. Mert akkor ezek szerint így is be fogják tudni szállítani a termékeket. És hogyha minden feltétel adott, akkor elvileg ők szintet is fognak tudni lépni. Itt a kút az, ami még hiányzik.
ide meg ide is le lehet rakni. Azt látom, hogy nyersanyagból egyelőre bőven van, de akkor termeljünk fát is. Amúgy is van nekünk 8 munkanélkülink. Ide jöhet a favágó, és majd követ is kéne valahonnét. Csak az még jó kérdés, hogy honnét. Itt van, csak azt még nem tudom, hogy hol lesz. Itt egyébként. És akkor elvileg, hogyha van ilyen hatósugara a különböző épületeknek, akkor nem fog mondjuk elmászkálni jobban az ember, mint amennyit a hatósugara megenged. Ez mindjárt ki fog derülni, hogyha tovább jön itt, mint a határ, akkor nem jól működik a rendszer. És valamit majd exportra is kéne nekünk termelni, de jól működik, mert visszafordult a bácsi, akire nem tudunk egyesével rákattintani, csak azt tudjuk, hogy ő a tűzoltóságon dolgozik. Az istenek közül van egy pár, földművelés istene Cerész, Apolló a művészetek, kisebb részben az oktatás istene, Plutó, Hádész, ugye az alvilágnak az istene, Jupiter a főisten, a villámok istene, Mars a háború, Minerva pedig az erdők, vadászat istene. Nézzük, mi van kifele. Itt van egy felfedező, akivel tudunk földeríteni, illetve a szomszédos területet is föl tudjuk deríteni, hogy mi van itt. Ez az Explorer most lelépte a körét, várnunk kell, amíg újra lehet vele felfedezni. Apollónia városa van itt a közelben. Követ lehetne nekik értékesíteni, illetve elefántcsontot, és gabonát tudunk venni tőlük. Akkor mindenképpen kelleni fog nekünk egy kőfejtő. Kezdjük akkor azzal, itt rákattintunk a settlementre, és akkor vissza is tudunk menni. Kőfejtő. Ide. És különböző tűzoltó állomás és egyéb jóságok is jöhetnek ide. A tűzoltó állomás, valamint a mérnök poszt is jöhet ide. Igen, még el ne felejtsem, hogy vizet is akar. És akkor ennek egészen biztos, hogy kelleni fog majd egy raktár is, amely raktárat mondjuk letehetünk ide, mert itt már akkor majd vasat is tudunk termelni. 3 üres álláshelyünk van, és általában ez a Cézár 3-ban úgy volt, hogy úgy lehetett fejlődni, hogyha megfelelően ki volt dekorálva az adott környék, de talán ilyen alapszinten még nem kell. Egy új területet fedezett föl nekünk a felfedező, hát itt nincsen igazából semmi. Nézzük meg ezt a másikat. Hát, ha itt nagyobb szerencsével járunk. Elvileg, amit itt termelnek, azt ide be tudják szállítani. Hál' Istennek 2024-ben vagyunk, ami azt jelenti, hogy már nem kell valamit lerombolni, hanem rögtön át lehet helyezni. Ugye azért a korabeli Cézár 3-ban ez nem egészen így volt, és akármilyen értékes épületet építettél, azt mindenképpen csak úgy tudtad áthelyezni, hogyha előtte leromboltad. Mindenképpen jöhet ide egy vasbánya is, és akkor nézzük, hogy tudnánk kereskedni Apollóniával. Mondjuk, ha vállalom azt, hogy 25 követ eladok nekik, akkor 75 pénzt kapok. Most 260 a veszteségem, úgyhogy akkor vegyük föl ezt mondjuk
100 a termelésem, vegyük föl ezt mondjuk 75-re. 75-re, és ha minden jól megy, akkor ez már mérsékelni fogja a veszteségeinket. Ez nagyon jó egyébként, hogy nem kell külön megnyitni a kereskedelmi utat, vagy lehet, hogy ez már eleve meg volt nyitva. Lehet, hogy ez a kereskedelmi út már eleve adott volt a Cézár 3-ban, illetve társaiban, és ezt mindig meg kellett nyitni, pénzért természetesen, és utána sem volt annyira egyszerű ezt megcsinálni. Plutónak találták meg egy ilyen szigonyát, és kinek juttatjuk vissza? Plutónak, vagy Jupiternek? Juttassuk vissza Plutónak. Igen, most úgy tűnik, hogy igazából csak jól járhatunk vele. Abban az esetben, hogyha Plutónak juttatjuk vissza, akkor Plutó meg fog engesztelődni. Akkor juttassuk vissza neki. Így most már csak 35 a veszteségünk, ide meg elfelejtettem utat építeni, mi? Így akkor egy ilyen kétsávos út jön létre, de igazából ez nem baj. 2 darab munkanélkülünk van, és mi kéne ahhoz, hogy 2-es szintűek legyünk? 20 darab plebejus kell, hogy legyen a városban. Illetve hát ez még egy kis falu, de majd dolgozunk rajta. Így lehet eltörölni a dolgokat, jöhet ide egy kút. Nagyon szépen megcsinálták egyébként, de az egésznek az alapja a Cézár 3, ez látszik, viszont sok minden meg logikusabban van fölépítve benne, például a kereskedelem is. Ha rossz indulatú lennék, akkor azt is mondhatnám, hogy ez akár mobilos játék is lehetne, de ez úgy tűnik, hogy ennél sokkal több. Ez most egy ilyen teljes verziós vétel volt, kedvezményesen 20 euróért. Elértük a második szintet, amivel sok mindent ki lehet oldani, például a patriciusok házát, az adószedőt, a fürdőt, a kocsmát, különböző ültetvényeket, valamint a fűrészmalmot, a kőfeldolgozót, a borászatot, illetve a fákat is. A patriciusok házát akkor ezek szerint külön kell megépíteni. Ebben a tekintetben akkor viszont a játék már nem a Cézár 3-hoz, hanem a kétes sikereket elérő, mondhatni inkább népszerűtlen, mint népszerű Cézár 4-hez fog hasonlítani, mert ott kellett külön ott kellett külön házakat építeni, bár úgy látom, mintha több ház az nem is lenne. És viszont ez azt jelenti, hogy ezt lehet fejleszteni, amennyiben tudunk valamilyen dekorációt adni neki. A 10-es dekorációt, hogyha elérjük, akkor elvileg föl is fejlődik. Igen, itt is van. Ez már egy második szintű plebejus ház. Nyilván többfajta igénnyel, mert nekik már hagyma és répa is fog kelleni. A répa farm az jöhet ide, a hagyma farm pedig jöhet ide. Úgyis rengeteg munkanélküli van, úgyhogy bőven meg leszünk ezekkel. Mi a helyzet a gabonatermeléssel? Ide pedig elfelejtettem raktárat építeni. Ugye ez nagyon fontos, mert máskülönben megtelnek a kitermelők, és akkor nem tudják beszállítani. Jó, most már ez is megoldódott. Jó kis fedett raktár.
És ahogy közelbe megyek, úgy megmutatja a belsejét is. Elég pöpec kis megoldás. Ennek mondjuk a belseje is ugyanaz a 2-es szintű plebeius háznak, mint az 1-es szintűnek, de majd ezt szerintem úgy is fogják javítani. Ezt is fölfejlesztjük 2-es szintűre. Most azt mondják, hogy elhagyják a várost, mert túl sok a munkanélküli. Na jó, akkor ezzel most kezdjünk valamit. Fűrészüzem. Egyszer. Az eredeti cézárokba, illetve fáraókba inkább a munkaerőhiány volt a probléma, úgyhogy ez nekem most szokatlan, hogy a munkanélküliséggel kell küzdeni. És szerintem szőlőt is termelhetünk, nem is beszélve a borról. Valamint ugye arról volt szó, hogy Apollónia városa szeretne elefántcsontot. Az elefántcsontot pedig hol lehet majd kitermelni? Ez egy jó kérdés. De most minden esetre jöjjön egy borászat, és akkor valahol majd csak a bort is el tudjuk adni. Ide nekik szőlő kell, majd mindjárt kaptok szőlőt. A harmadik szinthez 40 darab plebeius és 10 darab patrícius kell. Gondolom, hogy egy ház felel meg 10 darab patríciusnak. Nem, ez csak 5. Kell nekik dinnye, illetve káposzta, de ők viszont már adóznak. Na, az mondjuk pont ránk is férne. Kút. Az jöhet. És egy dinnye és egy káposztafarm is jöhet. Dinnye. Kapuszta. Lehet készíteni a káposztás cvekedlit. És azt mondtuk, hogy adószedő is, azt gondolom, hogy majd itt lesz az adminisztratív részen, hogyha egyáltalán van ilyen. Itt van Tax Office. Innentől kezdve akkor be lehet gyűjteni tőlük a pénzeket. Ezek adóznak bármit is? Ők nem adóznak semmit, hiszen ők plebeiusok, vagyis köznép. Janka néni után szabadon, aki a rakott krumplira azt mondta, hogy plebeius étel, de ő nagyon szereti a plebeius ételeket, viszont így lement 90-re a veszteségünk, ez már nem rossz, kéne nézni még egy kereskedelmi partnert, olyat, akinek esetleg bor kéne. Akkor ez itt most föl fogja nekem fedezni a környéket. A vallással a harmadik szintig még nem kell foglalkozni, szerencsére. A munkanélküliséggel annál inkább. Jöhet egy ilyen kőfeldolgozó. Így akkor már egyre kevesebben lesznek. Neked pedig nincsen elég kajád, azt úgy, hogy is. Ide már nem jut. Aha. Értelek, mert ide már ez nem fog eljutni. Akkor gyere át ide, és mindjárt meg lesz ez oldva, csak ugye akkor a vízről kéne gondoskodni. Ez jó lenne majd, ez a fürdő, de ehhez biztos, hogy víz kell. Most 25 ezüst pénzt, sesterciuszt szednek be a patríciusoktól. Ezzel még 4. szintig nem kell foglalkozni, és majd a 3. szinten lesz sok-sok ilyen dekoráció, de úgy tűnik, hogy a fákkal is lehet valamit kezdeni, sőt, egészen sokat tudnak hozzáadni. A városhoz meglepően sokat. Már 32-en vannak a plebeiusok, és 5-en a patríciusok.
És ha építek én ide még egy ilyen patricius házat, akkor szerintem a szintlépés mindjárt meg is fog valósulni. Most a kérdés az, hogy innét miért nem gyűjtött be még senki sem adót, de elvileg pedig ez kéne, mert itt van mellette az adószedő, konkrétan a szájában, és amúgy meg minden rendelkezésükre áll. Nem baj, még egy kicsit dekorálok. Szépek ezek a kertek. Még akkor itt is lehet. Rögtön föl is fejlődött 2-es szintűre, és pozitívban van a pénzünk. Ez nagyon jó. Amint föl tudunk fejleszteni még egy házat, meg is vagyunk, csak ez a fránya munkanélküliség. Ez problémás. Ide jöhetne egy kocsma, akkor már piac mellé. De még mindig 10 vannak, akiknek nincsen munkájuk. Mi lenne, hogy kapnátok ide még egy kőfejtőt? Mert akkor abban az esetben 200-at termelnénk, és ami öröm és boldogság, hogy pozitívban van a pénzünk. Azt mondja viszont, hogy probléma van a kereskedelmi útvonallal. Mi a probléma? Az a probléma, hogy nincsen elég a nyersanyagból, de szerintem majd lesz, most, hogy már 2-en dolgoznak rajta. Szerintem ez meg lesz oldva. Jöhet még egy gabonafarm, mert ebből most van 132, ebből majd úgyis kenyeret kell sütni a következő szinten, és ehhez már nagyon közel vagyunk, mert 6 darab ember kell még. Lényegében ezt kéne itt fölfejleszteni. Akkor ezt is telerakom fákkal. Mondjuk elég nagyok ezek a fák, de úgy tűnik, hogyha most beköltöznek, akkor már elegendően leszünk. Csak hát a munkanélküliség az még mindig problémás. Vadászni meg még nem tudunk. Ide úgy is kell majd egy mérnök poszt, meg egy tűzoltóság is. Úgyhogy akkor ezt megelőlegezzük, kevesebb lesz a munkanélküli. Alapvetően kedvelnek bennünket, csak az nem tetszik, hogy ennyien vannak munkanélkül. Kicsit lejjebb veszem akkor az elszállított kő mennyiségét, és így már jók leszünk. Ezt a kutat szerintem még elég sokszor el fogom felejteni, hogy kell ide mellé neki egy kút. Ide kéne egyébként eljönni, mert akkor lehet majd vízvezetéket építeni. 3. szint. Híd, orvos, különböző templomok, ami azt jelenti, hogy innentől kezdve akkor az istenek jó indulatát is el kell nyernünk. Gyógynövény, mező, halászat, csirkefarm, pékség, zahalfeldolgozó, illetve még egy pár dekorációs elem. Na, ez már egészen jól hangzik. És pénzügyileg is jól állunk. Nézzük meg már ezt a dekorációs elemet, hogy néz ki. De cuki, és lehet így is építeni. Ezt a kis sövénykerítést. És ha elfordítom, akkor kapcsolódik, hála Istennek. Ez nem minden játékban van ám így. Na, de akkor kezdjünk valamit ezzel a munkanélküliséggel. Most már elég sok mindent lehet itt építeni. Például rögtön egy olyat, aki kenyeret tud nekünk
gyártani. Szerintem ide fogom lerakni, bár lehet, hogy jobb lenne itt is egy úthálózatot kialakítani. Közben látom, hogy vannak már ezek az aszfaltozott utak. Jöhet ide a pékség, és a csirkefarm is mindenképpen. Ebből szerintem rögtön leteszek 2 is. Kifogyott a kő, igen. Az probléma. Viszont ide kell majd még egy kőfejtőt csinálni, illetve az ehhez kapcsolódó összes karácsonyfa díszt. Szerintem ezt így rakom le, mert olyan nagyon annak nincsen értelme, hogy a vízbe belógjon. És akkor viszont vissza fogjuk venni itt a nagy kő exportot. Akár egyébként lehet, hogy teljesen vissza is vehetem. Teljesen visszaveszem akkor egy ideig, mert nincs értelme annak, hogy most elépítsünk mindent. Először jön a tűzoltóállomás, és akkor utána lehet itt is kialakítani egy raktárat. Közben meg már templomra is kéne gondolni. 10 hordanak be egyszerre. Fejtsétek gyorsabban, hogy az legyen, hogy itt lángra kap valami. Most jöhet akkor a raktár. És hát ezzel sajnos nagyon alacsony a bevételünk, de akkor most jöjjön az, hogy amint lesz majd már elegendő kövünk, akkor építek ide egy vízimalmot. És akkor így lehet majd eléggé hosszadalmas úton keresztül a vizet elszállítani egészen ide a víztározóig, amit majd valahol kialakítunk. Nem tudom, hogy annak mekkora a hatósugara. Úgy tűnik, hogy tényleg mindenhez kő kell, bár van, amihez nem. Mondjuk ehhez a doktor bácsihoz, ehhez nem kő fog kelleni. Ide fogom rakni, hogy minél nagyobb helyet tudjon érni, és ehhez viszont akkor már gyógynövények kellenek. Na, rakjuk le azt is. Túl messze van a warehouse. Akkor abból is kelleni fog még egy. Úgy is van. És itt még pont ez a Fire Station-nel, ezzel rendben vagyunk. Szerintem az a baj, hogy túlságosan sok ilyen fapalánkot szereztünk be, de ez meg nem bírt nekem egy város találni. Hol lehet itt még város? Talán erre? De is lesz föl, hát ha valahol tudunk még egy ilyen kereskedelmi partnert találni. Közben újra lehet fölpörgetni az exportot, és feladatunk, hogy 7-es szintet érjünk el. A város presztízsében 3000 gabonát küldjünk Rómának, 2 felderítőt képezzünk ki, és 4 várost fedezzünk föl, és ebből még egy sincsen meg, úgyhogy ez lesz az izgalmasabb része. Szinten ide, ez meg ide. De ehhez meg izé kell ez a granary. Próbáljuk meg akkor ezt ide áttenni. Focizgatok vele egy kicsit. Lehet, hogy ebből is kell majd még egy. Jó, most már csak 4 ember van, aki munkanélkül van, és történt valahol egy gyilkosság, viszont felfedeztünk egy új várost. Tolemászt. Tojást lehetne nekik exportálni, illetve gyógynövényeket, valamint márványt lehetne importálni. Nézzük akkor meg, hogy mit tudunk kezdeni ezekkel a gyógynövényekkel. Ide tuti, hogy kelleni fog még egy magtár, de ez máshogy nem fog menni, és ide pedig akkor jöhet még egy gyógynövényes. Innentől kezdve akkor megpróbáljuk a gyógynövényeket is exportálni, legyen csak több pénzünk. A 4-es szint feltétele 60 darab plebeius és 25 darab patricius, nem hangzik olyan nehéznek. Ide már nem építek semmit. Ide viszont még lehet.
De kell nektek egy kút, és épülhet az aqueductus. Ez itt ezt az egész részt el fogja látni vízzel, ha ide rakom le. Még lehet, hogy egy picikét arrébb is tenném le, mert ezeknek már úgyis van kút. Úgyhogy ide fogom lerakni, és akkor elkezdjük szépen húzni. Hú, de drága. És nem is lesz meg hozzá az összes nyersanyag, de az a lényeg, hogy amikor össze tudjuk húzni, akkor onnantól kezdve a víz így szépen be fog áramlani ebbe a víztározóba, és mindenki, aki a környéken van, az ellátott lesz vízzel. Jó, nézzük akkor ezt meg, mondjuk így kezdjünk el gyógynövényeket exportálni, és fedezd föl, szerintem itt majd még lesz egy város. Itt én látok van világító torony szerűséget. Kigyulladt a plebeius ház. Hát tessék eloltani. Közben itt lehetne még templomokat építeni az isteneknek, majd mindjárt ezzel is foglalkozni fogunk, csak előbb hadd fejezzem már be ezt az aqueductust. És így is van. Most már nem kell többet kutat építeni, mert mindenkinek van. Most már itt víz a környéken. Közben ezt is sikerült eloltani. Nézzünk valamilyen dekorációs elemet. Na, csak 9. szinten elérhető a pláza. Ez, hogy burkoljuk az utat. Viszont itt ezt már el lehet kezdeni beburkolászni. A pláza, az pedig majd még egy plusz díszítő elem lesz. Csak hát ugye ez is pénzbe kerül. Nem is kevésbe. Ide kéne nekik egy fürdő, mert az a feltétel, hogy 3. szintű legyen a plebeius ház. Ide lerakom, most már a víztározó az biztosítja ezt. És egy darab ellenséges hadsereg van, 30%-os készültség talán. Gyanítom, hogy itt nem fedeztek föl semmit. Aha, itt vannak ők. És hol van a felderítőm? Nem mondjátok, hogy megölték. Pedig akkor valószínűleg, hogy ezt elintézték. Ó. Hogy szakadna rád az ég. Öt ember munkanélkül, és 3000 gabonából már 348-at elküldtünk Rómának. Ez hogy már megint megtelítették, ezt nem értem. Pedig ezt ide kéne, hogy beszállítsák. Bizonyos dolgokat akkor nem fogok megengedni, hogy beszállítsanak. De ettől függetlenül is van vele gond. 4. szinten már jó sok minden lehet majd kioldani. Hát még egy patrícius ház. Mondjuk így ide a kocsma mellé. Ki ne szeretne kocsma mellett lakni? Hát
Hát az, aki aludni szeretne. Ő mondjuk nem szeretne kocsma mellett lakni. Elvileg az adószedő be fogja tudni szedni a sarcot. Igazából itt is ki lehet építeni a hálózatot, hogy gyorsabban menjenek. A bűnözés nem tetszik nekik, ez látszik, mit tudunk kezdeni a bűnözéssel. Egyelőre semmit, viszont építhetünk templomot. Mondjuk ide a fürdő mellé építek. Lesz ellenségünk is, de talán Marsnak ráér később templomot építeni. Építsünk Minervának egy templomot. És itt lehet áldozni disznót. Embert? Szerintem maradjunk a disznónál. Embert nem áldoztak a rómaiak. De pedig ha akarnám, akkor áldozhatnék embert is. Egészen 12 embert kéne ahhoz feláldozni, hogy Minerva boldog legyen. A rómaiak nem áldoztak embert. Igazából arról van szó, most utána néztem, hogy áldoztak embert, de nem volt ez olyan gyakori, illetve van, hogy csak eljátszották az emberáldozatot, valamivel helyettesítették, de a rituális gyilkosságok, amikor valaki megbűnhődött azért, amit elkövetett, és így áldozták fel az isteneknek, hogy ezeket megengeszteljék, azok viszont elég gyakoriak voltak. Jöhet ide egy halászat is, illetve a feldolgozó üzem is, amely a halból majd finom halfilét fog készíteni a római provincia polgárai számára. Akkor termeljünk még gabonát. Csak az a baj, hogy így megint meg fognak telni a raktárak, de abból a szempontból viszont fontos lenne, hogy teljesítjük ezt a részét a küldetésnek. $11.261 a pénzünk, 151 jön be naponta. 15 darab plebejus kell még. Itt még pont eléri a piacot. Egy pár dekoratív cucc. És ha a gabonát beszállítják neki, akkor mehet is a többi is. Ez egy nagy szopacs, hogy az ellenség megölte felderítőt, és ki tudja, mikor tudok én majd csinálni ilyet. Ide még kell egy kicsit dolgozni, hogy meglegyen. A szintlépéshez szükséges energia, közben ez sikeresen kigyulladt. Menjetek, azt tócsátok el! Még kell nekünk 4 darab patrícius. Kéne hagyma, pedig hagyma is van. De szerintem az a probléma, hogy nincsen elég munkásunk. Vegyünk még föl akkor, hogy hatékonyabban megyen az áruáramlás, és ki tudják nekik szórni a hagymát, gabonát, illetve a répát, és itt lehet-e több embert fölvenni? Bizony lehet. Na, akkor ez egy egészen jó működő rendszer. Így mindjárt gyorsabban fogják tudni eloltani ezeket a tüzeket, és itt kéne elérni a 25%-os vonzerőt. Ezáltal nem kap vonzerőt,
De hogyha ezt ide tesszük, plusz még ezt be is rakjuk, akkor már jó lesz. Káposztát és kenyeret is fogyasztanak már a következő szinten. Mikor tudunk disznót? Hű, most nagyon bement a pénzünk egy nem jó irányba. Lehet, hogy nem álltam több adószedőt alkalmazni. Hát többet tudtok belőlük kisajtolni. Most viszont már bőven van kövünk, úgyhogy akkor nézzük csak azt a kereskedést. Még ennyit is simán el fog jönni, meg még talán ennyit is. Ez a tojás, ez kéne. Már ebből is termelünk valamennyit. Csak mi állítja elő a tojás? Gyanítom, hogy a csirkefarm. Aha, bizonyám, hogy az. És ebből is jöhet akkor még egy, amint lesz elég fánk. Közel vagyunk már a 4. szinthez. Még 5 darab patrícius kell. Így jó megrekedtetek. Ezt látom. 40%-os kívánatosság. Plebeiusból pedig már meg is vagyunk. Akkor ezt mindjárt meg is oldjuk. 23. És 25. És úgy tűnik a fákat akkor ide is lehet rakni. Csak ez plebeius ház volt, nekem egy patrícius ház kéne. Viszont úgy látom, hogy a kenyérből nem annyira állunk jól. Pedig gabona az biztos, hogy van bőven, de akkor ez azt jelenti, hogy jöhet még egy ilyen kenyeres, és ide pedig szerintem még egy warehouse simán el fog férni. Ahogy építkezek, tényleg tiszta cézáros érzésem van. Úgy tűnik, hogy viszont kezd az isteneknek a jó indulata elég erősen elfogyni. Úgyhogy akkor kezdjük el építeni a többieknek is. A kulipintyójukat. Elsőként jöhet Marsnak egy templom. Levesszük a gyógynövény exportot, a tojás exportot meg fölvesszük. És akkor még ezt kell itt kicsit kidekorálni neki. Aha, csak ezt így nem lehet. Pláne ne az adószedőnél kísérletezzünk, mert az úgy nem túlságosan egészséges. Ahhoz, hogy fát ültessünk, ahhoz is kellenek fák. Na, megint hagyják el a várost, nem is olyan egyszerű ez a dolog. Közben Mars megkapta maga kis templomát, megint csak embereket lehetne feláldozni, illetve neki pedig halfilé kéne ahhoz, hogy egy fesztivált tudjunk tartani. Közben bement 10 000 alá a pénzünk, ami nem túlságosan jó, de mindjárt kinyomjuk magunkból a 4. szintet. Na, ha ennyire kevés a fa, akkor jöhet még egy favágó, az tuti.
méghozzá ott, ahol van is valamennyi fa, egyszer jöhet ide, és másodszor már nem is találok, még ide esetleg. Itt is van minden. És lehet is beletolni az embereket. Majd legfeljebb később kivesszük, de termeljetek fát, mert csak úgy tudok építkezni. Most elvileg már lehetne ez 2-es szintű, és az a baj, hogy azért nem, mert kenyér viszont nincsen. Mi nincsen kenyér, mikor 2 sütöde is dolgozik azon, hogy nektek legyen kenyér. Plebájus épület. Ide mellé akkor jöhet még egy ilyen patrícius épület. Ezt eléri még az adószedő? Még éppen hogy. És a piac? Az viszont már nem éri el. Akkor itt lehet, hogy újra tervezés lesz. Mondjuk, hogyha ide raknám be, akkor mindjárt jobb lesz ez. Igen, mert adószedő és piac is eléri. És nem akarok feltétlen feleslegesen költeni. Itt pedig úgy tűnik, hogy változatlanul a kenyérrel van probléma. Ja, igen, mert hogyha megnövelem a munkások számát, akkor az viszont azt is jelenti, hogy meg kell növelni a költségeket is. Sikerült elérni a 4. szintet. Iskolától kezdve a színházon át mindenfajta kulturális és szórakoztatási létesítmény, és ami a legfontosabb, hogy bizony a hadsereggel kapcsolatos fejlesztések is elérhetőek. Mivel a 4. szintre eljutottunk, ezzel akkor én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal vagy feliratkozással ezt jelezzétek, és akkor a következő alkalommal megyünk tovább egyenesen a 7. szintig, kiépítünk egy hadsereget, valamint megpróbáljuk megvédeni is ezt a provinciát. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, már amennyi megmaradt belőle, hétfőn találkozunk a City Skylines 2-ben, és metrót is fogunk építeni. Sziasztok!